Mit pakolsz? Azt nem szabad megenni. Gyere! Patrik, gyere! Ne kulcsozzál, hátra fogol esni. Hallod? Gyere! Miért csolod el a kocsit? Olyan lesz. Gyere, Patrik, gyere, nézzük meg mamát. Gyere, nézd meg mamát. Mit csinál mama? Gyere, menjünk, nézzük meg mamát. Gyere, menjünk. Arra nézd meg mamát, mutasd meg mamának. Ne itt kutyulj már a sötétbe. Ki kell dobni szemétbe. Jó? Gyere, vigyük szemétbe, jó? Hozzád. Dobjuk kukába.